Vannak sütik, amik teljesen meghódították a barátaink szívét, és mivel szülinapozás volt a hétvégén, egyből tudtam, hogy a legnagyobb kedvencet kell elkészítenem. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma ropogó, sós sajtos rudakat hoztam nektek. Első lépésként 600 g liszthez adunk 7 kis kanál sót. Hogyha ti kevésbé szeretitek sósan, akkor az is elég, hogyha 6 kis kanállal adtok hozzá. Kicsit összekeverjük a lisztet a sóval, majd hozzáöntünk 500 g olvasztott, jó minőségű margarint. Beleszórunk 100 g reszelt sajtot, ami lehet trapista, gouda, edámi vagy bármi, amit szerettek. Beleöntünk 2 deci hideg vizet, és 1 evőkanál 20%-os vagy 2 evőkanál 10%-os ecetet. Elkezdjük összedolgozni egy kanállal, majd hogyha nagyjából összeállt a tészta, akkor kézzel dolgozzuk tovább. Mivel a tészta nagyon puha és kvázi folyós, ezért nem is igazán dagasztás, amit csinálunk, csak macsinkálás. Ha az összes lisztet bedolgoztuk, akkor letakarjuk, és legalább 1-2 órára hűtőbe tesszük. Ha letelt az idő, akkor lisztezett felületen átgyúrjuk a tésztát, és nagyjából 2-3 mm-esre nyújtjuk. Én úgy szoktam, hogy a tészta 1/3-ával dolgozom csak egyszerre, mert a kezünk melegétől puhul a tészta, a többi részét pedig addig hűtőben tartom. Ha szépen kinyújtottuk, akkor vékony csíkokra vágjuk, de használhattok akár ilyen sütikiszúrót is, mint amilyen nekem van. Míg a csíkozást csináljuk, addig előmelegítjük a sütőt 180 fokra légkeveréssel. A tésztát lekenjük egy felvert tojással, majd megszórjuk tetszés szerinti magokkal. Én tökmagot és napraforgó magot szoktam rájuk szórni, de bármit használhattok, amit szeretnétek. Sütőpapírral bélelt tepsire rakosgatjuk a csíkokat, és ahol kevés magot látunk, oda tehetünk még pluszban. Megszórjuk az összeset reszelt sajttal, és hogyha forró a sütő, akkor mehetnek is besülni. 10 percig fogjuk sütni, még aranybarnák nem lesznek, de ez függ a sütőtöktől is, figyeljétek, nehogy megégjen, vagy kapcsoljátok ki a légkeverést. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommentáljatok, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!